szeretettel borul földre imádkozni. Az én kedves kis falumba a messiás boldogságot szokott hozni. A mögöttem látható Batthyány-Zicsi kastély és a hozzátartozó 4 hektáros park Hantós ékességei közé tartozik. A kúriát 18. században a Batthyány család építette, akiktől később a Zicsi család vásárolta azt meg. Kuriózuma miatt a helyiek ezt a kastélyt választották meg Hantós épített örökségének. Zsíros talaja van a hantosi szántóknak, kerteknek. Talán ezért is telepedett meg e vidéken a kőkori ember, és találhatók leletek a római korból. A kutatások alapján a magyarok ősi személy nevére 1211-ből bukkantak. E név már akkor is Hantosként hangzott el. A mezőföld ezen vidékét Hantosszéknek nevezték, ahol a kunok vertek tanyát. A török itt is elpusztított mindent és mindenkit. A muszlimok távozását követően a gazdag föld vonzotta a fiát, nagy, Batthyányi, Zicsi és Senyei birtokosokat, akik letették az alapját Hantos épített örökségének, a Batthyányi-Zicsi-Senyei kastélynak. A gazdag föld dús növényzetet állt, és csalogatja a turista látogatókat, természetbarátokat is, akárcsak a gyermekek parkja, ahol minden fa egy újszülött hantosiért vert gyökeret. A KUN kapitányság központja ma is várja a magyar bakancsos kirándulókat. Hát azért szeretek, mert nagyon jó kis közösség. Nagyon jó emberek vannak, nagyon barátságosak. Szeretik akarkit, bár akarkit befogadnak. És hát nagyon jó itt lakni, nem költöznék el innen sehova. Születésem óta a településen élek, generációk óta. Szeretjük a helyet nyugodt környezetben, a számok magukért beszélnek, kis közösség, mégis az óvodánk telített. Kinézek az utcából, nem messze lakom innét, gyönyörködni szoktam meg a faluba is, hogyha körbe megy valaki, hogy gondozott horták, azokkal találkozik. 48-ban jöttünk ide, 1948-ban, akkor még csak gazdasági épületek voltak sokfele, úgyhogy még nem nagyon voltak lakások, és akkor pusztán laktunk szerte szét itt a falu környékén, és akkor elkezdtek 58-59-től építkezni az emberek, és bevándoroltak mind a faluba. És ennyire megnyőtt a falu. Minden ember szeretettel borul földre imádkozni. Az én kedves kis falumba a messiás boldogságot szokott hozni.